Vamos! Africa people! Tibi, belőle a Tibi! Lemerült az ele! Csinálj meg, Jani! Basszat csinálj! Ríjatok, köcsögök, ríjatok! Dobd meg a parandotot! Nem sose! Csináld meg, Jani! Dobjátok le magatokat! Állj meg itt valaki elém át! Riját! Te fiú! És ott van! Szorítsen őket! Nézd ki a szárnyukat! Te jól csinálod! Gyerünk! Gyerünk, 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 gyere! Robi, állj már, Ré! Robi, állj már be! Robi, vigyázz már! Ne vedd el a gáz! Nem vagytok! Melyik kezdjék a zsiguliók? Itt passzívok, magányok! Jaj, Isten vagy koma! Ne ríjatok! Imádkozok hozzád! De úgy azok is, menjen oda, elérveztek vagyik! Így kell kocsikázni annyival! Meseautó! Na most már ezt a lábahúzatra napikról annyi. Nehogy a hegge... Ja, úgy forog, mint a taknyom. Nagyon ügyes. Na majd figyelj itt visszafele. Jobb, hogy te látod, gyerekek. Ahol megy, pont! Vigyázzatok innen. Jaj, de szépen jön, Geci! Jó jössz! Ügyes, gyere, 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 gyere.